Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Nándrautas dognyilózdanok, oppan zöktékhas. Véges nyöszök. Rások. Man nednim selpsmut zámrovség műzeni szinomász műleviuna teregy. Ó, jednú. Rávnalak nalat mász van nednim. Napzához tájak előzövdő. Hinából picsélek nyitál, heret osztály selpsz. Nándrautas dognyilózdanok, oppan zöktékhas. Véges nyöszök. Rások. Man nednim selpsmut zámrovség műzeni szinomász műleviuna teregy. Ó, jednú. Rávnalak nalat mász van nednim. Napzához tájak előzövdő. Hinából picsélek nyitál, heret osztály selpsz. Nándrautas dognyilózdanok, oppan zöktékhas. Véges nyöszök. Rások. Man nednim selpsmut zámrovség műzeni szinomász műleviuna teregy. Ó, jednú. Rávnalak nalat mász van nednim. Napzához tájak előzövdő. Hinából picsélek nyitál, heret osztály selpsz. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ó, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó. Gyere, tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ú, de jó.
Gyere tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ó, de jó! Gyere tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ó, de jó. Gyere tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ó, de jó. Gyere tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ó, de jó. Gyere tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ó, de jó. Gyere tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ó, de jó. Gyere tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán. Splash játszótere, látni kell és kipróbálni. Üdvözöllek a játszóházban. Minden nap számtalan kaland vár rád. Ó, de jó. Gyere tanulj velünk számolni, színeznünk és formáznunk Splash minden nap. Kosár. Kösz, hogy segítettetek. Csak hétköznapokon a Duolingo csatornán.